Gólterápia. Minden csütörtök este 6-tól 8-ig. Kérdések, amiket máshol nem tesznek fel. Válaszok, amiket máshol nem hallasz. Labdarúgás minden mennyiségben. A műsorvezető Bíró Dávid. Gólzáporos szép estét kívánok mindenkinek, ez itt a Gólterápia az FM 92.4 Maxi Rádióban, a gólterapeuta ezúttal is Bíró Dávid, és a ma esti vendégem Szabados Gábor, sportközgazdász, aki itt is van a vonal túlsó végén. Tiszteltel köszöntöm a műsorban. Jó estét kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Nos, hát ugye a múlt hét végén robbant a bomba, 222 millió euróért kelt el Neymar. Gazdasági szempontból mit gondol, jó üzletet kötött a PSG? Ez igazából akkor fog kiderülni, ha látjuk, hogy milyen eredményeket érnek el. Jelen pillanatban én nagyon kockázatosnak tartom a megtérülést. Gyakorlatilag azt kell hozzá, hogy a Paris Saint-Germain elérje a fő célt, amiért az egész üzletet kötötték, vagyis megnyerje a bajnokok ligáját. Nem feltétlenül a mostani szezonban persze, de néhány éven belül, amíg Neymar ugye a klubnál van, addig ennek meg kell történnie ahhoz, hogy teljes biztonsággal kijelenthessük, hogy igen, megérte. De igazából Neymarról azt azért lehet tudni, mikor a Barcelonához szerződött, akkor mondjuk az első szezonja az nem volt valami kiemelkedő. Én szerintem könnyen előfordulhat az, hogy bár a PSG-hez kerül, és nem vagyok benne biztos, hogy azt a formát tudja hozni, mint amit a Barcelona hozott mondjuk nem a mostani, hanem az előtti szezonban. Teljesen egyetértek, nyilván valamiféle akklimatizációra szüksége lesz Neymarnak, hozzá kell szoknia az új csapathoz. Nagy kérdés, hogy mennyire lesznek türelmesek vele ebből a szempontból, mind a klubvezetés, mind a szurkolók természetesen, akik egy ilyen igazolás után azért lehet, hogy már is csodát várnak. Nyilván könnyebb azért Barcelonából átszokni Párizsba, mint Brazíliából Barcelonába, tehát ilyen értelemben azért Neymarnak is könnyebb lesz a dolga, meg hát ő is idősebb most már egy kicsit, hát nem olyan fiatalként kerül ide, de így is tény az, hogy azért biztos, hogy lesz valamennyi időre szüksége, hogy azt a teljesítményt tudja nyújtani, amit várnak tőle. De még egyszer mondom, itt igazából az, hogy mondjuk a francia bajnokságban hogyan szerepel a Paris Saint-Germain, az csak egy alap. Tehát az, hogy mondjuk a francia bajnokságot meg kell nyerni, az tényleg az abszolút minimum az ő esetükben. Itt a fő cél az a bajnokok ligája, azt kell elérni. Én azt gondolom, hogy ebben a fő célban mindenki türelmesebb lesz egy kicsit. Tehát nem ebben az első szezonban várják talán el rögtön a PL győzelmet, de hogyha ezt néhány éven belül nem sikerülne Neymarral teljesíteni, akkor szerintem ki lehet mondani, hogy nem érte meg ez a transfer. Hogyha Neymar szempontját nézzük, akkor ő nyilvánvalóan anyagilag jobban járt ezzel a dologgal, rendkívül magas lett a fizetése, az eddig sem alacsony mellett nyilvánvalóan, de mi a helyzet a sportszakmai szempontokat tekintve? A francia bajnokság az UEFA koeficiensek szerint gyengébb, nyilvánvalóan kevesebb az olyan jó csapat, mint ami a La Ligában volt. Érdemes-e Neymar fejével gondolkozva eligazolni a PSG-hez, hogy ott nagyobb sikereket érjen el? Neymar fő motivációja túl az anyagi oldalon természetesen az lehetett, hogy első számú vezérré váljon. Mert akármennyire is ugye egy nagy triónak tekintettük ugye a Messi, Neymar, Suárez hármast a Barcelonánál, azt gondolom, hogy az egyértelmű, hogy ott Neymar gyakorlatilag másodhegedűs volt Lionel Messi mögött. Tehát ilyen értelemben neki ez adja a szakmai előrelépést, hogy most ő lehet az első számú vezető, ugye már is megkapta a 10-es Messi, ő lehet az, aki köré épül a csapat, aki az első számú sztárja a csapatnak, akitől a legtöbbet várják, és ez lehetett az igazi kihívás számára, hogy végre egy európai klubban is bebizonyíthassa, hogy képes ilyen szituációban jó teljesítményt nyújtani. Cáfoljon vagy erősítsen meg, de én azt gondolom, hogy Neymarnak a célja az az aranylabda, és nem a BL serleg. Én azt gondolom, hogy a kettő az összefügg. Tehát nyilván bajnokok ligáját már ne nyert Neymar, tehát nem azért ment a Paris Saint-Germainbe, hogy bajnokok ligáját nyerjen, viszont az is tény, hogy Lionel Messi mögött játszva, a mögöttet most ugye úgy értem, hogy a Barcelonában a fontossági sorrendben mégiscsak Messi mögött áll, tehát Lionel Messi mögött játszva gyakorlatilag az aranylabdára nincs esélye akkor, hogyha Messi egészséges. Tehát ilyen értelemben valóban az ő egyéni célja, az aranylabda is lehetett ebben az átigazolásban. Én azonban úgy gondolom, hogy ezen azonban részben a bajnokok ligája győzelmen keresztül vezet az út.
Igazából arra már volt sok példa a futball történelemben, hogy sztárjátékosok rivális klubokhoz igazoltak. Itt, ami kiverte a biztosítékot, az a 222 millió euró. Ez most egy fecske, ami vagy nyarat csinál, vagy nem csinál nyarat, vagy mostantól erre számíthatunk, hogy brutális mértékben megnőnek az átigazolási összegek? Valamennyire biztos, hogy meg fognak nőni az átigazolási összegek, de nem ennyire. Valóban ebben a transferben az igazán durva, az nem az, hogy megdőlt a világrekord, abban nagyjából biztosak lehettünk, hogy ha Neymar eligazol, akkor az világrekordot fog jelenteni, hanem a mértéke, az aránya. Tehát, hogy nem egyszerűen csak 5-10-20 millió euróval javították meg a rekordot, hanem több mint a duplájára növelték, több mint 100 millió euróval javították meg. Tehát egy olyan összeget fizettek ki Neymarért, amire, hogyha mondjuk egy hónappal ezelőtt megkérdeztek volna, akkor lehet, hogy azt mondom, hogy ennyit biztosan nem fizet ki egyetlen csapat sem. Tehát nagyon, nagyon felkavaró az, hogy ilyen mértékben vállalt anyagi kockázatot a klub Neymar átigazolása érdekében, és biztos az, hogy valamennyire ez a piacot fel fogja kavarni, de ezt ne úgy tessék elképzelni, hogy mostantól így röpködni fognak a 200 milliók, mert azért az irreális. Az biztos, és azt már most is látjuk, Neymar nélkül is egyébként, hogy a 100 millió eurót ugye már nem csak Ronaldo éri el, hanem ugye olyan futballisták is, akikre korábban azért nem gondoltunk, tehát ugye Pogba is megdöntötte a rekordot, Higuain ott volt a közelében, nem olyan régen ugye éppen Lukakuért fizetett a Manchester United 100 millió közeli összeget, tehát ezek azért már olyan szintek, olyan játékosok, akiknek jogosan felmerül, hogy érnek-e ennyit. Tehát mert a függetlenül is azt látjuk, hogy egyre inkább felfele mennek ezek az árak. Biztosak lehetünk abban, hogy a 100 milliót bőven meg fogják még haladni nagyon rövid időn belül transferek, akár még ebben az átigazolási időszakban is. De azért ezt a szintet, tehát az, hogy 200 millió környékén legyen egy átigazolás, azt szerintem egy jó pár éven belül nem fogjuk elérni, egész egyszerűen azért, mert Neymaron kívül csak két olyan futballista van a világon, aki ilyen 200 millió euró körüli összeget bármely klub hajlandó lenne kifizetni, azt a két futballistát viszont meg nem lehet elmozdítani a jelenlegi klubjából. Ugye az első ilyen nagy átigazolás, ami robbantotta egyébként ezt az egész pénzügyi lufit, amit itt talán lufinak is lehet nevezni, az Zidane átigazolása volt a Juventustól, amiről egyébként Florentino Perez elnök azt nyilatkozta, hogy ő volt az egyik legolcsóbb átigazolása. Most akkor hogyan kell ezt tekinteni? Valószínűleg az ár-érték arányt kell kihallani Florentino Perez szavaiból, mert azért, ha úgy vesszük, hogy mekkora játékost igazol, és mai fejjel nézve valóban nem túl magas összegért, tehát 100 vagy 200 millióhoz képest ugye 16-70 milliós ára nem volt olyan magas, és hát ugye azt veszik ezért, hogy Zidane nagyon komolyan hozzájárult a Real Madrid sikereihez, bajnoki ligáját nyert ugye a klubbal, arról nem is beszélve, hogy ma pedig ugye edzőként szolgálja tovább a klubot, további két bajnokok ligáját szállítva. Tehát ilyen értelemben valóban az a pénz, amit Zidára költött a Real Madrid, az bőven megérte, és azt gondolom, hogy az igazolásoknál ezt kell nézni, az árérték arányt. Bármilyen megdöbbentő is az összeg, a kérdés az az, hogy az adott klubnak ez megéri-e vagy sem. Paul Pogba esetében akkor ugye mindenki azt mondta, hogy az lehetetlen, hogy ez a srác a világ legdrágább játékosabb, miért lenne ő jobb Ronaldónál vagy Messinél, amiért ugye 105 millió eurót kiért a Manchester United. Ő esetében, túl azon, hogy szakmailag mit tesz hozzá a Manchester játékához, de nyugodtan mondhatjuk, hogy ugye a Manchesternek van olyan marketing ereje, olyan merchandising hálózata, amivel rengeteg pénzt vissza tud hozni ebből a transferből, és ugye itt mindig szokták számolgatni, hogy hány meccset adtak már el az adott játékos nevével, nyilván ez egy nagyon csalóka számítás, hiszen tudjuk jól, hogy ha eladnak egy meccset 20-30-100 euróért, akármennyiért, az nem egy tiszta bevétel a klub számára, hiszen abból még nagyon sok költsége lejön, de azért ez nagyon jól jelzi mégis, hogy nagyon sokféleképpen lehet pénzt szerezni a játékosból, nem csak azáltal, hogy ugye a pályán hogyan teljesít. Tehát a Manchester Unitednek megvan a lehetősége arra, hogy egy Paul Pogbából nagyon sok pénzt kihozza. A Paris Saint-Germain ebből a szempontból sokkal rosszabbul áll. Neki még nincsen olyan népszerűsége, nincsen olyan marketing hálózata, nincsen olyan merchandising tevékenysége, amivel ezt a pénzt vissza tudná hozni Neymarból.
a cél részben az a Neymar átigazolással, hogy jelezzék, hogy a Paris Saint-Germain ekkora klub, tehát ugye ezzel az átigazolással is megteremtve azt a népszerűséget és elismertséget, amellyel a marketing bevételeket is lehet növelni. Másrészt éppen ezért említettem a Bajnokok Ligája győzelmet, mert ha ezt a célt elérnék, az nem csak sportszakmailag jelentene sokat, hanem gyakorlatilag egy egyen magasabb polcra helyezné a Paris Saint-Germaint, mint futballklubot. Jelenleg nagyjából a második polcon vannak, ugye az első polcon említhetjük ugye a nagy négyest, a Real Madridot, a Barcelonát, a Bayern München és a Manchester Unitedet. Ezek ugye az elmúlt éveknek a gazdaságilag és sportszakmailag is legsikeresebb klubjai. A Paris Saint-Germain gazdaságilag már ott toporog rögtön mögöttük, a bevétele az már megközelíti ezeket a klubokat, de a nagy áttörés az még hiányzik, és ez az üzlet, a Neymar üzlet hozhatja meg ezt a nagy áttörést, de valóban a Bajnokok Ligája győzelem az mindenképpen kell ahhoz, hogy ténylegesen elmondhassuk azt, hogy ezt a polcugrást vagy lépcsőugrást sikerült megvalósítani a PSG-nek. De ha már polcozzuk a csapatokat, akkor ugye valóban van ez a legfelső polc, amiről beszélt. Ugye alattuk mondjuk van egyébként valóban ez a Paris Saint-Germain, Manchester City, Chelsea, Borussia Dortmund és Atletico Madrid mondjuk, de szerintem a Juventus is nyugodtan még ide lehet sorolni. Viszont ami utánuk következő polc, hát az nem 3 centire van, hanem brutális mélyen. Ott nagyjából egy 30-40 csapat van, és alattuk pedig mondjuk a földön van az összes többi. Van-e egyébként valódi átjárás ezek között a polcok között, vagy meg kell szoknunk, hogy igazából itt nem nagyon van olyan, hogy az egyik csapat fölmászik arra a bizonyos polcra? Nagyon jó kis allegóriát építettünk itt fel, valóban így van. Tehát a polcok közötti távolságok tényleg így működnek, ahogy ez elhangzott. És tényleg ez a nagy kérdés, hogy van-e lehet-e átjárás, és erre jelen pillanatban egyre inkább úgy tűnik, hogy az a válasz, hogy nincs. Ugye az európai labdarúgásnak a struktúrája teljesen más, mint mondjuk az amerikai nagy sportligáknak a struktúrája. Ott ugye az egész rendszer úgy van gazdaságilag felépítve, hogy a gyengét is segítse, hogy minél kisebb legyen a különbség a csapatok között, hogy minél kiegyenlítettebb lehessen a verseny. Az európai futball, és most főleg ugye a Bajnokok Ligájára gondolok, de gyakorlatilag minden egyes nemzeti bajnokságot is lehet példaként említeni, az viszont úgy van felépítve, hogy az erősebbek erősebbet támogatja, az erősebbet jutalmazza, tehát tulajdonképpen az végeredménye az, hogy az erősebb, gazdagabb, az még erősebb és még gazdagabb lesz, a gyenge meg relatíve még gyengébb hozzájuk képest, tehát a különbségek nem csökkennek, hanem nőnek. És még az UEFA-nak ugye a pénzügyi fertőző rendszere, amit elvileg ugye azért találtak ki, hogy ezt az SMM költekezést megállítsák, de hát láttuk, hogy Neymar esetében ugye szinte semmit nem ért, mert így is megcsinálta a Paris Saint-Germain ezt a transfert. Tehát az a pénzügyi fertőző is szinte csak növeli a különbségeket, mert ugye azt mondja, hogy annyit költhet egy klub, amennyi bevétele van, tehát igazából azok a klubok költhetnek többet és egyre többet, akiknek amúgy is sok a bevétele, tehát az, hogy kívülről valaki egy szűke injekcióval megpróbálja átugrani ezeket a polcokat, az gyakorlatilag a pénzügyi szereplő is akadályozza. Tehát ilyen értelemben egyre inkább csökken az átjárás, és ugye ha megnézzük a Bajnokok Ligájának a győzteseit az elmúlt években, vagy akár csak az elődöntősöket, valóban azt látjuk, hogy mindig ugyanazok a csapatok forognak. Ugye az említett legfelső polc, tehát ugye ez a Barcelona, Real Madrid, Bayern München, Manchester United, gyakorlatilag az elmúlt 10 évben csak egy-két olyan évet tudunk említeni, hogy nem ők nyerték Bajnokok Ligáját, talán ugye a 2012-es Chelsea és a 2010-es Internacional egy győzelem volt olyan, ahol nem ezek a csapatok diadalmaskodtak. A döntőig még eljut egy-egy másik csapat, de egyszerűen nincsen esélyük. Tehát egy olyan különbség alakult ki a csapatok játékereje között, és akkor most tényleg csak a legfelső szintről beszélek, arról már nem is beszélek, hogy mondjuk egy holland vagy egy portugál csapatnak mennyi esélye van Bajnokok Ligája döntőben, vagy Bajnokok Ligája győzelemhez jutni, míg korábban ugye erre azért nagyon sok példa, akkor arról meg aztán pláne ne is beszéljünk, hogy még egy kelet-európai csapatnak mennyi esélye lehet valahová a Bajnokok Ligája csoportkör utáni részbe, tehát a kieséses szakaszba eljutni. Tehát teljesen megmerevettek ezek a határok, és a különbségek nem csökkennek a csapatok között, hanem egyre inkább nőnek.
A labdarúgásnak, mint sportnak egyébként ez jót tesz, mert hogy a legjobb játékosok egy helyre vannak koncentrálódva, és jobb mérkőzéseket láthat a szurkoló, vagy épp ellenkezőleg, hogy a saját honi csapatának a szurkolója, az nem fogja a saját csapatát soha az életbe Bajnokok Ligája 8-at döntőbe se látni. Ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy a szurkolók hogyan viszonyulnak ehhez, ugye globalizálódik a futball, vagy talán ez a jelen időt már nem is kell mondanom, már globalizálódott a futball, ami ugye azt jelenti, hogy egyre több olyan szurkoló van, aki az országhatáron túli csapatnak szurkol, ezt itt Magyarországon mi is látjuk, milyen sok Barcelona, Real Madrid és egyéb szurkoló található itt Magyarországon is. Adott esetben felépülhet, és azt gondolom, hogy Magyarországon is felépült ezzel kapcsolatban egy kettős identitás, tehát hogy megvan, hogy milyen csapatnak túlkolok a nemzetközi porondon, hát a magyar csapatnak úgyse nagyon tudok, tehát akkor ezekből a top csapatokból választok magamnak valamilyen szempont szerint, és adott esetben, még ugye a szerencsés esetben a helyi futballt is követem, és ott is van egy kedvenc csapatom. Nagyon sok túlkoló így éli meg a futballt, nem csak Magyarországon, nagyon sok országban egyébként. Tehát ilyen értelemben a túlkoló az, hogy úgy mondjam, alkalmazkodik ahhoz a helyzethez, hogy a nemzetközi futball ilyen mértékben koncentrálódik, és a saját otthoni csapatának igazából már nincsen esélye a legnagyobbakkal felvenni a versenyt. Innen fogjuk folytatni, előtte egy picit elmegyünk zenélni. Ez itt továbbra is a Gólterápia FM 92.4 Maxi Rádió, és ma esti vendégem Szabados Gábor, sportközgazdász. Nos, ugye beszéltünk a nemzetközi futballról, de most beszéljünk külön a ligákról. Miért van az, hogy a Premier League a legértékesebb bajnoksága az egész világon, nem csak Európában? Teszi ezt úgy, hogy igazából az UEFA koeficiensek alapján csak a harmadik a rangsorban, hogyha a világ 10 legjobb játékosok közül szerintem maximum egy, esetleg kettő játszik a ligában, ennek ellenére mégis emögött van a legnagyobb tévés jogdíj, a legtöbben talán ide járnak mérkőzésre, bár a Bundesliga azért erősen betegszik ezzel. Tehát, hogy mi ennek az oka? Nyilván gazdasági okai vannak, feltétlenül sportszakmai. Az angol piac, azt hiszem, ezt nyugodtan mondhatjuk, hogy messze a legértékesebb piac a világon. A piac alatt elsősorban a fizetőképes keresletet nézve. Hát itt találkozik az, hogy ugye Európa egyik legnagyobb gazdasága, de ugye a brit gazdaság, és ez találkozik a létező legnagyobb futball fanatizmussal, ahol a turkolók tényleg mindent hajlandóak megadni a kedvenceikért, bármekkora összeget hajlandóak kifizetni, nem csak a meccsjegyért, hanem ugye a különböző merchandising tárgyakért és minden egyéb ezzel kapcsolatos termékért, és a szponzorok számára és a legnagyobb potenciált nyújtjanak, így lehet a legjobban kommunikálni az ő potenciális fogyasztóikra. Gyakorlatilag ilyen értelemben az angol futballpiachoz tényleg csak a német piac hasonlítható valamennyire, de az sem teljesen. A fizetőképes kereslet, tehát még csak a gazdasági háttér, az ott is megvan, talán most már ugye még jobban, hiszen a német gazdaság azért már a brit gazdaság fölött van. De ez a futball fanatizmus, hogy mindent el lehet adni a futballal, ez Németországban annyira nincsen meg, ez tényleg Angliának a sajátja, és ez az, ami miatt olyan bevételei vannak az angol futballnak, ami a legnagyobb gazdasági erőt biztosítja a Premier League-nek. Elsősorban ugye a televíziós bevételek folytán, mert az, hogy a Premier League-et nézhessék az emberek a tévében, az ilyen óriási igényt vált ki, hogy bármennyit megért gyakorlatilag a televíziós társaságoknak, hogy a műsorukat ismerjék a Premier League mérkőzéseit. Maguk ugye a jegybevételek, tehát ugye az, hogy ezeket a stadionokat tényleg feltházal látogatják óriási számban a nézők, és igen drágák a jegyek, tehát tényleg magyar fejjel elképesztően drága mondjuk a Premier League mérkőzés, egy 10.000 forint alatti összegét gyakorlatilag nem lehet Premier League meccsiget vásárolni, és ezeket a rendkívül drága jegyeket is óriási tömegben fizetik az emberek. Ugye nagyon komoly bevételt hoz a csapatoknak, plusz a merchandising, plusz a bevételek, és így tovább. Tehát messze az angol bajnokságnak vannak a legnagyobb bevételei szerte a világon, és ez valóban egy óriási fölényt biztosít gazdasági értelemben az angoloknak. Abba gondoljunk bele, hogy a világ 40 legnagyobb bevétellel rendelkező futballcsapatából 20 Premier League csapat van, tehát a fele, azért csak 20, mert ugye nincsen több csapat a Premier League-ben, tehát mind a 20 ott van a legjobb 40 között, óriási fölénye van az angol csapatoknak ebből a szempontból.
És ugye nyilván most nézhetjük azt, hogy sportszakmailag mennyire fedi be ugyanez a helyzet ezt a gazdasági fölényt. Jelen pillanatban ugye nincs ilyen helyzetben az angol futball, de azért ha belegondolunk, néhány éve azért még a Chelsea, a Manchester United, az Arsenal rendben ott volt a Bajnokok Ligája véghajrájánál, ugye döntőben nyertek is Bajnokok Ligája trófeákat. Tehát azért nem olyan régen ez még egybeesett a sportszakmai és a gazdasági fejlődés. Most éppen nem ezt látjuk, tehát most az angol csapatok egy szakmailag kicsit visszaestek, de én azt gondolom, hogy ez inkább egy átmeneti állapot, mint egy állandó helyzet, hiszen azért ennek az óriási gazdasági erőnek nyilván a sport szakmai téren is meg kell nyilvánulnia. Itt ugye, hogyha szurkolókra gondolunk, akkor elsősorban ne csak az angol vagy a brit szurkolókról beszéljünk, mert például az Evertonnak volt évekig egy olyan cég, olyan sörgyártó cég a mezén, amit a Szigetországban például nem is lehetett kapni. Tehát tényleg ekkora értéke van annak a mezreklámnak? Természetesen. Ugye itt pont az Everton esetében volt az, hogy ugye még nagyon sok országban a Premier League az első számú bajnokság, a hazai bajnokság mellett, vagy talán inkább előtt, Kínában volt ugye az a helyzet, hogy olyan népszerű a Premier League, hogy amikor két kínai játékos igazolt az Everton, akkor már is megérte nekik ugye egy kínai szponzorral szerződni, mert annyian nézték Kínában a mérkőzéseket, és olyan gazdasági erőt, marketing erőt jelentett ez. Tehát ilyen értelemben nyugodtan mondhatjuk, hogy említettem, hogy a futball már globalizálódott. Angliában teljesen jól látszik ez, nem csak azért, mert ott van a legtöbb légiós a játékosok között, nem csak azért, mert ott van a legtöbb külföldi edző, ugye most már alig találunk angol edzőt az angol bajnokságban, ott van szinte a legtöbb külföldi tulajdonos, és a szponzorok között is olyan cégek szerepelnek, akik adott esetben nem is az angol piacot tekintik külpiacuknak, nem azért szponzorálnak ott, hanem amiatt a globális hatás miatt, amit az angol bajnoksággal el lehet érni. És hát ugye ami a legfontosabb, ami ezt az egészet mozgatja, a fogyasztók ugyanígy globalizálódtak, ott helyben egyébként még a stadionokban is, tehát nyugodtan elmondhatjuk azt, hogy említettem, milyen drágák az angol meccsjegyek. Az, hogy ezt mind meg is veszik, annak az egyik oka az, hogy az angol futballstadionokban a nézők jelentős része már turista, tehát nem a hagyományos idézőjelben dokmunkás szurkolók mennek ki ezekre a mérkőzésekre Angliából, hanem olyan futballturisták, akik azért mennek ki, hogy egy angol futballstadion hangulatát átélhessék, de természetesen ennél még jobban globalizálódott ugye a nemzetközi fogyasztótábor, tehát az, hogy főleg Ázsiában és más területeken hányan szurkolnak angol csapatoknak, hányan követik az angol csapatokat, nem véletlen, amit ugye látunk ilyenkor nyáron minden évben, hogy valahol tengeren túlon túráznak ezek az együttesek, általában ugye vagy a Távol-Keleten, vagy az Egyesült Államokban, ahol ugye a legnagyobb potenciális szurkolótábor tudják megfogni. Ugye a Premier League-ben nem szokatlan az, hogy mondjuk kiesőjelölt csapatok simán 30-40 millió fontokat áldoznak egy-egy játékosra. Tehát, hogyha ennyi pénzük van a csapatoknak, akkor ez jelentheti azt, ez a tőke koncentráció, hogy hosszú távon a Premier League magasan fölé nő az összes többi ligának. Ez így van. Ez gyakorlatilag már meg is történt. Tehát gazdasági értelemben a Premier League az abszolút a többi liga fölött áll, és itt ugye, ami elhangzott a kérdésben, kieső helyen lévő csapatok ilyen összegeket költenek, azért, mert még egyszer visszautalnék arra, hogy a világ 40 legnagyobb bevétele rendelkező futballcsapata között mind a Premier League csapat ott van, tehát gyakorlatilag a Premier League-ben még a legkisebb bevételű csapatok is a világ leggazdagabb csapatai közé tartoznak. Ez egy egészen elképesztő helyzet, hogy mondjuk egy Newcastle vagy egy Tottenham jóval nagyobb bevétellel bír, mint mondjuk egy Internacional. Holott ugye mondjuk a sportszakmai múltját összesen lehet hasonlítani ezeknek a csapatoknak, és még bőven sorolhatnám a neveket, és akkor még nagyon jó fej voltam, hogy egy olasz csapatot hoztam, és nem mondjuk azt mondtam, hogy egy Ajax Amsterdam vagy egy Benfica, akiknek milyen sport múltja van, mi mindent tettek hozzá a labdarúgás fejlődéséhez, de mondjuk egy
Leicester City-vel vagy egy Stoke-kal anyagilag egyáltalán nem tudják felvenni a versenyt, és a Leicester természetesen nem azért említettem, mert éppen bajnok lett, nem attól lesz olyan nagy a bevétele, egyébként az, hogy mondjuk a Leicester a bajnokok ligájában, ugye a kieséses szakaszban is, ha jól emlékszem, a legjobb 8 közé jutott most tavasszal, az tulajdonképpen papírforma volt, mert igaz ugye, hogy Angliában a szerényebb költségvetésű csapatok közé tartozik, tehát ilyen értelemben tényleg csoda volt az, hogy megnyerték az angol bajnokságot, de amint egy angol csapat kijut a nemzetközi forumra, a bajnokok ligájába, legyen ez akár az angol rangsorban hátrébb lévő csapat, ő már is olyan anyagi fölényben van a többiekhez képest, hogy ez bizony esélyessé teszi szinte bármilyen kupában. Ha tisztán a sportértékét nézzük a Premier League-nek, ezzel egyébként simán tud vetekedni a La Liga is, és a Bundesliga is. Mégis, ahogy látjuk, ugye itt elsősorban a televíziós jogdíjak azok, amik óriási különbséget jelentenek. Ez azt jelenti, hogy ez a másik két liga rosszul menedzseli magát? Hogy nem ismerték föl a lehetőségeket? Vagy mi jelenti ezt az óriási különbséget? Ahogy említettem, ez a piacok közötti különbséget jelenti. Az Angliában a futball iránti fizetőképes kereslet olyan magas, ami egyetlen más országban sem tapasztalható. Tehát egész egyszerűen ennyi pénz csak egy angol televíziós társaságnak, illetve többnek, mert ugye itt nem egy társaság fizeti ki az összes jogdíjat, tehát csak angol televíziós társaságoknak éri meg ennyi pénzt kifizetni a nemzeti bajnokság közvetítési jogaiért, mert ők tudják ezt reklámbevételekből visszahozni, mert abban az országban nézik ilyen tömegek a mérkőzéseket, és abban az országban nézik olyan tömegek ezeket a mérkőzéseket, akik felé nagyon jól lehet kommunikálni futballal, nagyon jól átmennek azok az üzenetek, amelyeket a televízióban a hirdetők a reklámjaikkal és az egyéb megjelenéseikkel sugároznak. És ez egyáltalán nem a sportszakmai dolgokhoz kapcsolódik. Tehát nem arról van szó, hogy milyen sztárok játszanak az adott bajnokságban, mennyire sikeresek a csapatok, és így tovább. Arról van szó, hogy milyen a piac, milyen a szurkolók, ők hogyan viszonyulnak a labdarúgáshoz. Németországban egy kicsit talán megközelíti az angolt, de nem éri el az, ahogy az emberek viszonyulnak hozzá. Spanyolországban viszont azért a gazdasági erősen olyan, és bármennyire is fanatikusak a spanyol szurkolók, még ez a fanatizmus sincsen meg. Tehát igazából ez a különbség. Mondhatjuk azt, hogy sportszakmailag akár a spanyol bajnokság, akár a német bajnokság erősebb az angolnál, vagy annak gondoljuk, de akkor is ez alapvetően nem a sportszakmai érték dönti el, hanem a piacnak az erőssége, az elérhető bevételeknek a nagysága. Világos, egy nemzetközi összehasonlításból, hogyha nézzük, mondjuk itt van mondjuk a magyar futball és a magyar gazdaság helyzete, hogyha megnézzük a szomszédos országot, akkor itt van Ukrajna, akinek nagyon jó futballjuk van, viszont Ukrajna gazdasági helyzete, hát az mélyen a magyar gazdaság alatt van. Itt mégis óriási különbséget látunk, tehát hogy minden esetben egyébként a gazdasági helyzet, ami meghatározó a futball szemszögét nézve? Természetesen a gazdasági helyzet nélkül nem is érdemes a futball lehetőségeit elemezni. Tehát ugye én mindig azt szoktam mondani, hogy gazdasági szempontból két nagy csoportra lehet osztani a sportágokat. Az egyik a labdarúgás, a másik az összes többi. Óriási különbség van a között, hogy mekkora összegeket mozgat meg a futball, és mekkora összegekre van emiatt szüksége a futballnak ahhoz, hogy komoly teljesítményt tudjon nyújtani. Nyilván itt az, hogy Ukrajnában hogyan szerepelnek mondjuk a klubcsapatok, azért az egy nagyon sokrétű elemzést igényel. Tehát azért ott is arról van szó, hogy a Dinamo Kijev és a Shakhtar Donetsk mögött azért nagyon tőkeerős támogatók állnak. Ők tették azokat a klubokat olyanná, amilyenné. Természetesen ebben sportszakmai szerepek is belejátszanak, de gondoljunk csak arra, hogy a Shakhtarban mennyi komoly légiós, például brazil légiósok játszottak, akik ugye utána aztán más topligákba is eljutottak, brazil válogatottba is játszottak, tehát tényleg nem ilyen tucat brazilokról van szó. Tehát azért ehhez nyilván nagyon sok pénz kellett. Természetesen az ukrajnai válság az jelentős korlátozta ezeket a lehetőségeket, ugye a Donetsznek már a hazai pályája
teljesen működött úgy, ahogy korábban. Tehát ilyen értelemben nyilván ez befolyásolja ezt a működést, de pénz nélkül ezeket a csapatokat sem lehetett volna felépíteni. Kicsit beszéljük az ázsiai helyzetről. Ugye Kínában volt egy ilyen fellendülés, ahol szintén ugye nagyon erős a gazdasági háttér. Óriási összegekért igazoltak ugye oda tényleg rendkívül jó játékosokat, és van egy a közel-keleti régióban is ugye vannak egy nagyon erős gazdasági országok, oda még azok a játékosok igazolnak, akik így levezetni mennek hatalmas összegekért, de ott is előfordulhat az, hogy mondjuk mindenhogy Ukrajnában is ugye a Shakhtar és a Dinamo oda is igazolnak majd megfelelő brazilokat, és mondjuk esetlegesen ugye a katari VB-re mondjuk már saját nevelési játékosként, vagy illetve hazai játékosként játszatják őket majd a nemzeti válogatottban? Nagyon nagy kérdés, hogy ezeknek az Európán kívüli bajnokságoknak mi lesz a jövő. Ugye Kína valóban úgy indult, én biztos voltam abban, hogy itt néhány éven belül úgy építik fel azt a bajnokságot, hogy ez gyakorlatilag a top ligákon kívül minden európai bajnokságnak a méltó riválisa lehet. Aztán most itt volt egy nagy megtorpanás, azt hiszem elmondhatjuk, hogy talán több a pénzük, mint amennyire átgondolták ezt az egész projektet. Tehát igazából ők sem tudják eldönteni, hogy most mit is akarnak igazán. Hát ott most van egy kérdőjel, a pénz biztos, hogy nem fogyott el és nem is fogy el, tehát ezzel nincsen gond, itt az alapvető célokkal van a probléma, hogy ezt igazából nem tisztázták és most gondolkodtak el azon, hogy akkor most mit is akarunk mi a futballtól. Ugye az arab országokban ilyen probléma nem nagyon van, tehát ott egyértelműen a légiósokra alapozzák a futballfejlesztést. Azt megmondom őszintén, nem gondolom, hogy az arab országoknak a bajnokságai, csapatai ilyen mértékben fejleszthetőek és fejlődnének, mint amilyen szinte Kína ugye gyakorlatilag egy-két gyors mozdulattal eljutott. Szerintem az arab ligák megmaradnak ilyen levezető ligáknak és olyan másod-harmadvonalbeli játékosoknak a bajnokságának, akik azért top ligákban nem tudnak szóhoz jutni, nem megbántva természetesen ezzel a jelzővel az ott futballozó magyarokat, de mégiscsak ez a helyzet. Az viszont egy nagyon is valós állapot, amire itt a katari világbajnokság kapcsán utalás esett. Ugye nagyon fontos Katarnak az, hogy 5 év múlva, amikor világbajnokságot rendez, akkor egy ütőképes csapat találjon ki. Ezt nyilvánvalóan csak katari játékosokkal nem tudja megtenni. Ugye tudjuk jól, hogy Katarban működik az Aspire Akadémia, ami egy igen magas színvonalú labdarúgó akadémia, és oda már évek óta gyűjtik külföldről azokat a fiatal tehetséges játékosokat, akik majd 2022-ben már a FIFA mindenféle követelményeinek megfelelnek, hogy katari színekben játhassanak a világbajnokságon. Tehát ne legyünk meglepődve, hogyha a katari futball VB-n egy nagyjából hasonló összetételű katari válogatott fog játszani, mint amilyet néhány éve ugye a katari kézilabda világbajnokságon láttunk, ahol ugye csak elvétve volt született katari. Más kérdés, hogy ugye az a kézilabda válogatott tényleg egy összevásárolt csapat volt, ahol szinte csak az útlevelükért utaztak el Katarba a játékosok, de egyébként semmilyen kötésük nem volt, viszont a FIFA-nak sokkal szigorúbbak a szabályai, tehát a világbajnokságon egészen biztosan már csak olyan játékosok fognak a katari labdarúgó válogatottban pályára lépni, akik valóban Katarban kapták a képzést, Katarban nőttek fel, viszont nyilván hogy úgy mondjam, a gényeikben, a kultúrájukban azért egészen más többlettudást vittek be az országba. Ugye katari útlevélhez jutni azért nem egyszerű egy átlag embernek. Ez egy nagyon zárt közeg, általánosságban egyébként a közel-keleti arab országok, azok nagyon zártak. A szurkolók hogyan fognak viszonyulni az úgynevezett honosított katari játékosokhoz? Tehát tiszta szívből tudnak nekik szurkolni, vagy ez nem erről szól, ez arról szól, hogy az ország fitoktassa a gazdasági erejét? Most a katari szurkolókra gondolunk fel. Így van, ezen, igen, igen. Fogadják ezeket a játékosokat. Én nem hiszem, hogy ilyen problémáik lennének, azért Katarban attól nem kell félni, hogy azok a rendkívül komoly támogatások, amik az állampolgároknak járnak,
abból elfogyna, és a született katariaknak kevesebb jutna emiatt a honosítások miatt. Tehát egészen biztosan fontosabb a számokra, hogy Katart erősnek és nagynak lássák a nemzetközi parondon, és ugye a labdarúgó világbajnokság éppen ezt a célt szolgálja, és a labdarúgó válogatott szereplése és a világbajnokságon ezt a célt fogja szolgálni. Tehát ilyen probléma biztos, hogy nem lesz. Inkább az lesz a probléma a katari szurkolókkal, hogy lesznek-e olyan szinten, amilyen szinten azt szeretnék, és amilyen szinten azt más hazai csapatok esetében megszokhattuk a világbajnokságokon. Ugye ezért a katariak, itt most ugye tudni kell, hogy Katarnak nagyjából a 20-25%-a az, aki helyi állampolgár, tehát a katari lakosoknak kb. 20-25%-a helyi állampolgár, a többi az minden vendégmunkás. Tehát gyakorlatilag minden munkát a külföldiek látnak el. Ilyen értelemben ez egy teljesen megszokott dolog, hogy a futballisták is a légiósok. Tehát itt igazából a született katariak, a katari állampolgárok, azok urak. Tehát ők azért nem az a közeg, aki kimegy tombolni a labdarúgó mérkőzésre. Én még azt is megkockáztatom, hogy a hazai nézők a világbajnokságon is majd inkább a vendégmunkások közül fognak kikerülni, akiknek az ott esetben ugye nincsen katari állampolgárságuk. Illetve hát láttunk olyan megoldásokat, pont ugye a világbajnokságon, kézilabda világbajnokságon volt olyan, hogy külföldi szurkolókat hoztak, felbéreltek gyakorlatilag pénzért, hogy szurkoljanak a katari válogatottnak, hogy legyen valami hangulat. Nyilván a labdarúgó világbajnokságban elképzelhetőnek tartom azt, hogy azért a környező arab országokból, mert ugye bármilyen kicsi ország is Katar, azért körülötte nagyon komoly arab, több tízmilliós arab népesség lakik, tehát ilyen értelemben azért máshonnan is érkezhetnek turkolók. Tehát biztos, hogy ez igényel szervezési munkát, eltérően más világbajnokságtól, ahol azért a hazai közönség mindig komoly hangulatot teremt magától spontán, mert érti a futball kultúráját és ebben őt bele. Azért Katarban ez nem így lesz ott a rendezők részéről, ez biztos, hogy igényel majd szervezést, hogy olyan hangulatot láthassunk, ami azért talán megközelíti az európai futballmérkőzések hangulatát, de biztos, hogy hát... Fogalmazunk úgy, hogy egy nagyon egyedi hangulatú világbajnoksággal. Mint ahogy ez a műsor is eléggé egyedi hangulatú, ezt próbáljuk fenntartani majd a reklám és a hírek után. Jövünk vissza Szabados Gáborral. Vissza is tértünk tovább, és a gólterápia szól az FM 92.4 Maxi Rádióból, és a ma esti vendégem Szabados Gábor, a sportközgazdász. Na térjünk át akkor a magyar futballra, eleget elvesztünk a nemzetközi tájakon. Sokat beszélünk a gazdasági helyzetről. Milyen a mai magyar focinak a gazdasági helyzete? Az biztos, hogy sokkal jobb, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt volt. Azt látni kell, hogy az utóbbi években ugye jelentősen megnőttek a magyar labdarúgó kluboknak a bevételei. Elsősorban a központi bevételek révén, tehát ugye azok a központi bevételek, amik az MLS-hez folynak be, ugye televíziós jogok, névszponzori jogok, szerencsejáték jogok értékesítéséből származó bevételek, és ezekből a bevételekből, amelyeket ugye az MLS eloszt a klubok között, ezekből a bevételekből jut most sokkal több, ráadásul ugye 16 helyet most már csak 12 élvonalbeli csapat között kell ezt elosztani. Tehát ilyen értelemben a kluboknak a költségvetése jelentősen megnőtt. Ez látszik is ugye azon, hogy milyen játékosokat tudnak igazolni. Ugye most már sokkal komolyabb légiósok játszanak a magyar bajnokságban, mint korábban. Olyan magyar válogatott magyar futballisták is visszatértek külföldről, akikkel korábban azért nem lett volna esély, hogy hazacsábítsanak, illetve nagyon sok olyan játékos van, akit meg tudnak tartani, tehát külföldi klubok sem tudnak elvinni. Ami viszont ugye árny oldala ennek a fejlődésnek, hogy a nézők terén nem látszik fejlődés, tehát a nézőszámok nem nőnek, sőt, csökkennek. Igazság szerint mondjuk persze ez egy olyan minimális csökkenés, hogy 2400 helyett 2200, az gyakorlatilag mindegy, ha átlag nézőszámról beszélünk. Tehát igazi piaci alapú bevétele a kluboknak, amit saját maguk termelnek meg a saját működésükből, akár jegybevételből, akár a saját szponzoraik révén, akár merchandising vagy más bevételekből, ilyen bevételük nem nagyon van a kluboknak, tehát ez még mindig egy olyan elem, amit fejleszteni kell. És hát azt is látni kell, hogy bármennyire is nőtt a magyar klubok költségvetése és a magyar futballgazdasági teljesítménye,
európai poronthoz képest ez mindig hihetetlenül kevés, és most az európai porond alatt nem az élmezőnyt értem, tehát nem a több mint fél milliárd euróból gazdálkodó Real Madridot vagy Barcelonát, hanem azt a középmezőnyt, aminek valahol a vége mögött jön Magyarország, tehát még ott sem tart a magyar futball, hogy mondjuk egy Bajnokok Ligája vagy Európa Liga csoportkört tudjon garantálni. Az a gazdasági erő, az a költségvetés, ami egy magyar futball tud megújtál. Jelenleg mondjuk a videótani az Európa Liga csoportkör nek a határán van, ugye a Partizan ellen kell játszani a bejutásért, de tegyük fel, hogy sikeresen hozza ezt a playoffot a videóton, akkor ez lényegesen javítana a klubnak mondjuk a pénzügyi helyzetén? Nyilván az UEFA-tól ott már azért komolyabb támogatást kapna a videóton, tehát a csoportkörbe jutásért, illetve az ottani szereplésért is, de azért ez nem mérhető a Bajnokok Ligájában megkereshető összegekhez, és én azt gondolom, hogy a videótonnak sem az lenne az igazán nagy haszna ennek az Európa Liga csoportkörnek, hogy konkrétan az UEFA-tól milyen összegeket kap, hanem az, hogy saját magát megmutatná a nemzetközi porondon, tehát ezáltal ugye a játékosok értékesítésére, illetve hasznos, értékes játékosok kedvezőbb feltételekkel való szerződtetésére is jobb lehetősége nyílna, és Magyarországon is azért kicsit jobban tudná legitimálni magát azzal, hogy végre elért egy komolyabb sportszakmai siker, és ilyen értelemben marketing erőben tudná kihasználni nagyon jól ezt a lehetőséget. Természetesen minden euró számít, amit az Európai Szövetség átutal a magyar klubok számlájára. Én mégis inkább ebben, tehát a videótól, és úgy egyébként általában a magyar futball presztízse szempontjából tartom nagyon fontosnak azt, hogy a videóton bejusson a csoportkörbe, és ezért nem. Egy magyar csapat egyébként eljuthat abba a bizonyos európai középmezőnybe, ami mondjuk célnak van kitűzve, tehát ennek van reális esélye belátható időn belül? Van egy korlát nyilván, ameddig egy magyar csapat álmodott. Nagyjából, ha körülnézünk, hogy a hozzánk hasonló országok milyen helyzetben vannak, akkor elég jól megállapítható ez a korlát. Tehát elmondhatjuk azt, hogy egy magyar csapat számára a realitás az maximum annyi, hogy egy stabil csoportkörös szereplést érjen el minden évben, akár Bajnokok Ligája, akár Európa Liga csoportkörben minden évben ott lenni, esetleg egy-egy szerencsésebb évben talán még egyszer a csoportból tovább is jutni, és mondjuk egy kört játszani tavasszal a kieséses szakaszban, de ez a maximum. Ennél tovább magyar csapat gyakorlatilag nem is álmodozhat, mert olyan pont azok a polcok, amikről ugye beszéltünk, olyan nagyok a távolságok, olyan nagyok a különbségek, hogy a magyar futball mögött álló gazdaság, a magyar gazdaság egyszerűen nem teszi lehetővé azt, hogy ennél erősebb csapatokat felépítsük. Ez is ugye jelen pillanatban egy olyan távlati cél lehet, ami a magyar futball mostani helyzetétől nagyon messze van, hogy egy csapat mondjuk szinte minden évben ott legyen a BL vagy az Európa Liga csoportkörében, hiszen azért nagyon ritkán sikerül ez a bravúr a magyar csapatoknak jelen pillanatban, ezért is nagyon sokat kell tenni, hogy ezt elérjék a magyar klubok, de a magyar futball és a magyar gazdaság erejét nézve ez a maximum, amit el lehet érni, ezt kell tőlként kitűzni, és ezért kell dolgozni. Ezeket mit jelent mondjuk csapatban kifejezve, hogy mondjuk a Dinamo Zágráb szintjét el lehet érni, a Légia Varsó szintjét el lehet érni, vagy akár mondjuk a Shakhtar Donetsk szintjét el lehet érni? Ezek itt azért nagy ugró deszkák. Pontosan ilyenekre gondoltam, igen, a Dinamo Zágrábra, a Légia Varsóra, akár ugye azokra a román klubokra, ugye itt a Kolozsvár, aki rendszeresen szerepelt BL csoportkörben. Tehát ezek azok a csapatok, amelyek példaként állíthatóak a magyar csapatok elé. A Shakhtar Donetsk azt gondolom már egy fokkal azért ennél tovább ment, ugye ne felejtsük, hogy nem olyan régen még UEFA kupát is nyertek. Tehát ők már azért ennél egy kicsit erősebbek. Természetesen most az utóbbi időben az ukrajnai események miatt azért ők is meggyengültek, de amúgy ugye nyilván az ukrán piac mérete miatt ők egy más szintet képviselnek, de valóban, tehát ezek azok a minták, amelyeket lehet követni a magyar csapatokon.
Ugye arról már volt szó, hogy stabilizálódott a magyar NB1-es kluboknak a helyzete, most már nincs úgy egy NB1-es szezon elindítva, hogy ki tudja, hogy mind a 16 csapat befejezi-e. Most jelenleg ugye 12 csapatból áll az NB1, nem hiszem, hogy bárki is aggódik, hogy mindenkinek lesz arra pénze, hogy befejezzék a bajnokságot. Ugye válogatott játékosok hazaigazoltak. Látható-e ennek a pénzügyi biztonságnak a vetülete a futballpályán? Nyilván nagyon jó lenne azt látni, hogy amilyen ütemben nőtt a magyar futball költségvetés, és ahogy stabilizálódott a jelenlegi helyzet, így javult a sportszakmai teljesítménye is magyar csapatok. Az ugye, hogy a magyar NB1-nek milyen a színvonala, az egy elég relatív dolog. Sokan azt mondják, hogy az utóbbi évben valóban nőtt az NB1 színvonala, jobbak a mérkőzések, izgalmasabbak, ezt mindenkinek saját magának kell megítélnie. A tény, hogy jobb játékosok játszanak az NB1-ben, ugye olyan légiósok futballoznak itt, akikre korábban nem volt esély. Az is tény, és ezzel én is egyetértek, hogy szerintem a 12 csapatos bajnokság az a bajnokság izgalmának nagyon jót tett, tehát az, hogy sokkal kiélezettebbek a mérkőzések, sokkal kiegyenlítettebb a mezőny. Láttuk ezt ugye a tavalyi bajnokságban, amikor csak a legutolsó mérkőzésen dőlt el a bajnoki cím a Honvéd és a Videótól között. Viszont igazából egy ország futballjának a színvonalát elsősorban a nemzetközi versenyképesség határozza meg. Márpedig ebben a magyar futball semmit nem fejlődött az elmúlt években. Sőt, inkább majdnem nem visszafejlődött. Tehát addig, amíg ugye azon küzdünk, hogy augusztusra maradjon csapatunk a nemzetközi kupák selejtezőiben, addig itt komolyabb színvonaljavulástól nem nagyon van értelme beszélni. Amit most a Videótornak ugye sikerült megvalósítani, hogy egy nála egy lényegesen esélyesebb ellenfelet sikerült kivernie, ugye a francia Bordeaux-t, ez egy óriási bravúr, nagyon örülök annak, hogy végre ez megtörtént, mert az utóbbi években abszolút hiányzott az, hogy ilyeneket magyar csapatok végre tudjanak hajtani. Általában nem az volt a kérdés, hogy nálunk esélyesebbeket le tudjuk-e győzni, mert tőlük mindig simán kikaptunk, hanem ugye még a nálunk gyengébbektől is kikapni. Ugye emlékezhetünk Partizánra és társaira, akik itt búcsúztattak magyar egyesületeket. Tehát tényleg azt lehet mondani, hogy a nemzetközi versenyképesség terén nem sikerült megmutatni, hogy valóban gazdaságilag fejlődött magyar futball. Lehet erre mondani persze, hogy azért ez a fejlődés, ez a gazdasági fejlődés, ez még csak néhány éve zajlik, és hát ugye az eredményekhez azért egyrészt kell idő, másrészt nyilván nagyon sok apró dolgon szerencsés vagy szerencsétlen momentumon múlik az, hogy hogyan szerepel egy csapat a nemzetközi kupában. Ráadásul ugye azt sem szabad elfelejteni, hogy az UEFA koeficiensek miatt az, hogy most hogyan szereplünk, az nagyban függ attól, hogy az elmúlt 5 évben szerepeltek a magyar csapatok, hiszen azon múlik az, hogy milyen ellenfelekkel játszunk, kiemeltek leszünk-e, melyik körben kell bekapcsolódni az adott versenysorozatba, és így tovább, és így tovább. Tehát ez egy nagyon összetett kérdés, hogy a versenyképessége, a nemzetközi versenyképesség mennyire tükrözi azt a gazdasági fejlődést, amin a magyar csapatok keresztül mentek. Mégis azt gondolom, hogy teljesen jogos az elvárás, hogyha ennyivel nőtt a csapatok költségvetése, akkor a nemzetközi forrongon is lássuk. És gyakorlatilag az utóbbi években az első és eddigi egyetlen jele ennek a fejlődésnek valóban az volt, hogy a Videóton ki tudta verni a Bordeaux-t. Nagyon bízom abban, hogy jön a folytatás. Tehát a Partizán ellen is sikeres lesz a Videóton, és az Európa Liga csoport körében szerepel. Hogyha a klubokat megnézzük, gazdaságilag úgy néz ki, hogy rendben vannak, nyilván van, lehet hova fejlődni. Ennek ugye nem piaci alapja van, hanem elsősorban az, hogy ilyen-olyan támogatások érkeznek, főképp kormányzati részről, ezt nyugodtan hiába a TAO, az ugye hiába cégektől, és ezt nyugodtan hívhatjuk közpénznek. Jól mondom, ugye? Természetesen. Jó. Tehát, hogy ezek nem piaci alapon történnek, ennek köszönhetően a klubok nincsenek arra rászorulva, hogy annyira foglalkozzanak a szurkolókkal, mint ahogy a korábban említett Premier League-ben. Tehát, hogy a magyar kluboknak érdekében áll valóban a szurkolókkal foglalkozni? Érdekük az, hogy a szurkolók bemenjenek a stadionba? Vagy ez csak látszat kérdés, és csak interjúban jó elmondani ezeket a lózungokat, hogy jó lenne teltház előtt játszani?
Azt azért nyugodtan mondhatjuk, hogy minden magyar klub szeretné, ha sokkal több nézője legyen. Még ha látszólag néha tényleg azt is gondolja az ember, hogy a szurkolóval csak a baj van, mert bemegy a stadionba, káromkodik kettőt, és akkor már is jön egy emelet szüntetés. De én még ezzel együtt is azt gondolom, hogy igen, a magyar futballklubok szeretnék, hogyha minél több nézőjük lenne. Más kérdés, hogy eleget tesznek-e azért, hogy minél több nézőjük legyen. Az a megállapítás teljesen igaz, hogy a magyar futballban mozgó összegek nagy része állami forrás, közpénz. Nyugodtan mondhatjuk, hogy a magyar futballklubok forrásainak több mint fele az valamilyen módon közpénzből származik. Legyen ez akár az említett TAO, de ide vehetjük ugye a televíziós bevételt, ami a legfőbb támasza a kluboknak, amit ugye a közmédia fizet ki, ide vehetjük a szerencsejáték bevételeket, ami az állami tulajdonú szerencsejáték RT-től származik, tehát itt azért nagyon sok olyan formában megjelenő közpénz van a magyar futballban, ahol az állam gyakorlatilag valamilyen piaci feladatot lát el. Tehát más országokban ugye nem a közmédia fizeti a közvetítési jogdíjat, hanem egy magánkézben lévő televízió, ahogy az korábban Magyarországon is előfordult. Ugyanígy mondjuk a szerencsejáték bevételek is piaci alapon jönnek, és nem egy állami kézben lévő szerencsejáték szolgáltatótól. És így tovább, nem is beszélve azokról a szponzorokról, amikor ugye állami vállalatok szponzorálnak futballklubokat. Ezekben a kapcsolatokban, ahol mondom, gyakorlatilag az állam megjelenik piaci szerepekben, ezekben nagyon sokszor persze van valamennyi gazdasági racionalitás, hiszen mondjuk amikor a magyar állami szerencsejáték szolgáltató a magyar futballban valamelyik magyar futballcsapat mezén kérdezi magát, hát hol máshol kérdezni egy sportfogadással foglalkozó társaság, hanem egy futballcsapatnál. Csak ugye általában azt látjuk, hogy ezeknek a szerződéseknek az értéke lényegesen magasabb, mint amennyi a piaci értéke lenne normál esetben egy ilyen szerződésnek. Például mondjuk a televíziós jogdíjakért is az MTV-je lényegesen többet fizet. Nyugodtan mondhatjuk, hogy akár a dupláját is annak, amennyit ez piaci alapon érne. És hát ugye vannak olyan szerződések is, ahol meg egyáltalán nem látható azt, hogy most ennek milyen piaci értelme van, amikor mondjuk valamilyen közműszolgáltató szponzorál magyar futballcsapatot. Tehát nagyon sok ilyen állami forrás van a magyar labdarúgásban, és valóban olyan mértékben nincsenek rászorulva a piaci bevételekre a magyar csapatok, amennyire ez szükséges lenne. Ezekkel a forrásokkal ők így is nagyon jól boldogulnak. Ettől függetlenül az határozottan merem állítani, hogy minden futballklub szeretné azt, hogy több nézője legyen, de nem igazán tudnak vagy akarnak tenni érte. Mire gondolok? Egyrészt ugye a termék minőségét javítani, az ugye két dolog kell. Javítani kell a futball színvonalát, ezen nyilván dolgoznak. Javítani kell az infrastruktúrát, ez a másik része a terméknek, ugye, hogy milyen stadionokban jártunk. Ez gyakorlatilag az állam most már többé-kevésbé szinte mindenhol megoldotta, mert olyan stadionokat épített. Tehát igazából a termék színvonalának a javítása az elkezdődött, ott vannak a futballakadémiák, viszont itt van egy nagyon fontos kérdés, a terméket el is kell tudni adni, ahhoz kell marketing. Ma már ugye a legjobb bornak is kell cégért, tehát a futballkluboknak igenis törődni kell azzal, hogy az ő terméküket, a magyar futballt megpróbálják eladni. Ez nem csak a klubok egyéni felelőssége, én azt gondolom, hogy itt mind az MLS-nek, mind a kluboknak nagyon komoly felelőssége van. A kluboknak olyan először az MLS-nek olyan országos központi marketing kampány, marketing munkát kellene folytatnia, ami a magyar futball felhívja a figyelmet, és ehhez kapcsolódóan kellene a magyar futballkluboknak olyan helyi marketing tevékenységet folytatnia, amivel a saját potenciális nézőiket meg tudják nyerni. Vannak ilyen kezdeményezések több klub részéről is, nagyon pozitív kezdeményezések, de ezek inkább egymástól független helyi próbálkozások, nincs egy egységes rendszere, nincs egy olyan átfogó szisztéma, amivel tényleg garantálni lehetne, hogy több nézőt lehet becsábítani. Hát reméljük, hogy a magyar futball vezetői megfogadják ezeket a jó tanácsokat.
a zene után folytatjuk tovább Szabados Gáborral. Vissza is tértünk a muzsikák után tovább, és a gólterápia szól az FM 92.4 Maxi Rádióból. A beszélgető partnerem továbbra is Szabados Gábor sportközgazdász. Ugye beszéltünk arról, hogy az állam az nagyon komoly összeget pumpál a labdarúgásba különböző csatornákon keresztül. Ez fenntartható egyébként hosszú távon? Hát egyrészt ez nyilván ugye állami szándéktól függ, tehát hogyha az állam ezt így akarja, akkor nyilván fent tudja tartani. Itt a kérdés az, hogy milyen eredményeket vár el ezért cserébe. Tehát hogyha a jelenlegi állapot elégséges a kormányzatnak, amit egyébként nem hiszek, akkor ez akár hosszú távon is fenntartható lenne, de én azt gondolom, hogy azért van egy olyan elvárás állami kormányzati szinten, hogy előbb-utóbb a versenyképességben is látszódjon meg az a gazdasági fejlődés, amin a magyar futball az elmúlt években keresztül ment. Nyilván nem Bajnokok Ligája győzelmet kell elvárni a magyar csapatoktól, nem is hiszem, hogy bárki erre számít, de az, hogy tényleg valós eséllyel pályázunk csoportkörökre, rendszeresen szerepeljünk Bajnokok Ligája vagy Európa Liga csoportkörben, ne essünk ki rögtön az első selejtező fordulókban gyengébb ellenfelek ellen. Ezek olyan elvárások, amiket igenis tudni kell teljesíteni. Itt nagy kérdés, hogy mert eddigi években ugye nem láttuk, hogy ez teljesült volna, hogyha itt néhány éven belül nem jutunk el ilyen állapotba, és továbbra is ugye ilyen gazdasági erőt, gazdasági stabilitást mutat a magyar NB1, akkor vajon mehet-e így tovább, tehát akkor állami részről nem érkezik-e valamilyen felelősségre vonás ezzel kapcsolatban. Azt kijelenthetjük, ha az állam most kilépne egyébként a magyar futball mögül, akkor összeszakadna a rendszer? Hát, nagy kérdés, hogy mit értünk összeszakadás alatt, de az nyugodtan elmondható, hogy drasztikusan visszaesnének a magyar futball bevételei, és gyakorlatilag a igazán komoly játékosok azok mind elhagynák a magyar bajnokságot, mind magyar, mind külföldi játékosokra gondolok. Tehát a magyar futballnak a nemzetközi versenyképessége még a mostaniál is lényegesen gyengébb lenne. Más kérdés, ugye ez, amit szurkolók gyakran felvetnek, hogy lehet, hogy akkor mondjuk sokkal inkább szívből játszanának a játékosok, lehet, hogy sokkal szerethetőbb csapatokat látnánk a pályán, ez, amit ugye soha nem fogunk megtudni addig, amíg ez az egyszeri kivonulás meg nem történik. Azért nem mondanám azt, hogy összeomlana a rendszer, vagy minden összedőlne, mert láttunk már egy ilyet. 1990-ben pontosan ez történt, amikor ugye a rendszerváltáskor az állam gyakorlatilag egyik napról a másikra kivonult a magyar futball mögül. Láttuk azt, hogy tényleg a magyar futball nemzetközi versenyképessége drasztikus módon zuhant. Kis túlzással mondhatjuk azt, hogy a mai napig nem tértünk magunkhoz abból a szakmai sokból, ami akkor történt, amit ráadásul ugye tetézett az, hogy amikor a magyar futball gazdaságilag ilyen rossz helyzet, éppen ez volt az időszak a 90-es évek, amikor a nemzetközi futball viszont elkezdett hihetetlen módon fejlődni gazdasági szempontból, óriási bevételek áramlottak a nemzetközi futballba, tehát kinyílt a sport gazdasági olló, az egyik görbe az felfele ment, a másik görbe az lefele, és egy olyan különbség alakult ki a nemzetközi futball és a magyar futball között, amit azóta sem sikerült behoznunk. Ugye most már szaladunk a nemzetközi élvonal után, de hát az is egyre fejlődik, tehát ő sem áll egy helyben. Tehát ilyen értelemben ez egy nagyon nehéz küzdelem. Valami hasonló történhetne akkor, hogyha most az állam egyik napra a másikra kilépne a magyar futball mögül, de ahogy végül is a magyar futball akkor is valamilyen szinten túlélt, tehát még ha nyilván nagyon sok minden meg is változott, és a helyzet egészen drámaira fordult, azért nem az történt, hogy mondjuk megszűnt a futball Magyarországon, vagy megszűnt a labdarúgás, vagy csak amatőr szinten volt labdarúgás Magyarországon, tehát azért ennyire mély összeomlásra nem kellene számítani most sem. Beszéljünk a magyar csapatoknak a fizetési lehetőségeiről. Olyan pletykák keringenek egyébként, hogy a magyar élklubok akár olyan fizetést is tudnak osztani, mint mondjuk a holland első osztályban osztanak. Ezek a valós pletykák, tehát ezeknek van alapja?
való igaz az, hogy nagyon-nagyon megnőttek az elérhető jövedelmek a magyar bajnokságban, nyilván párhuzamosan azzal, ahogy megnőtt a magyar csapatoknak a költségvetése. Azt ugyanis tudni kell, hogy a futballklubok olyanok, hogy amennyi pénzük van, azt játékosokra költik. Tehát gyakorlatilag a futballklubok bevételei azok átfolynak a klubokon, és egyből a játékosokhoz kerülnek. Ugye azt tudjuk, hogy egy klub költségvetésének több mint felét a játékosok fizetése teszi ki, és ahogy nő a klubok bevétele, úgy nő a játékosok fizetése is. Ez így volt akkor is, amikor nem tudjuk klubban elkezdtek nőni a bevételek a 90-es években, és nyilván ez így van most a magyar futballban is. Ebben egyébként semmi meglepő nincsen, hiszen ennek a az iparágnak, ennek a terméknek az alapja az ugye a futballista. Ő állítja elő azt a terméket, ami miatt az egész minket érdekel. Tehát valahol ez normális, hogy hozzájuk kerül a legtöbb pénz, és emiatt ugye a magyar futballban is természetes az, hogy így megnőttek a bevételek. Ugye itt az arányok az érdekesek, valóban azt látjuk, hogy a magyar futball nyilván ugye a topligákkal nem tudja felvenni a versenyt, de mondjuk a topligák után lévő bajnokságok középcsapataival, esetleg acuházi csapataival, vagy mondjuk az utánuk érkező bajnokságok csapataival, akár még egy magyar csapat is fel tudja venni a versenyt, persze nem minden magyar csapat, tehát nyilván itt most elsősorban az erősebb magyar csapatokra, nyilván elsősorban ugye Videóton és a Ferencvárosra gondolunk. És ez azt jelenti, hogy ha még esetleg mondjuk, hogy a Hollandia volt a példa, lehet, hogy mondjuk egy magyar játékos a holland középmezőnyben lévő csapatnál lehet, hogy egy kicsit mondjuk többet tudnak keresni, mint itt Magyarországon, de belekalkulálva azt, hogy egy idegen környezetben milyen kockázatokkal kellene játszania, lehet, hogy nem játszana, kisiklana a pályafutása, itthon meg ő a sztár, akkor nyilván azt gondolom, hogy ez egy olyan döntés, amit nem nehéz meghozni a magyar játékosnak, hogy itthon maradjon. És nagyon sok olyan külföldi játékos van, aki azért olyan összegért, amit itt Magyarországon megkeres, olyan összegért nem nagyon tudna hasonló szintű bajnokságba elmenni. Tehát ez nagyon sok olyan külföldi játékosnak nyújthat perspektívát, hogy anyagilag megéri itt játszani, és azért nekik sem mindegy, hogy küzdeni kell a csapatba kerülésért, vagy tényleg komoly pár státuszba kerülhetnek. Igen, itt most igazából a negatívumokat is felsoroltuk végre egyébként, amellett, hogy minden körül, hogy tele vannak a magyar élklubok, akár a Ferencváros, akár a Videóton, de szerintem, hogyha így haladunk tovább, akkor a Puskás Akadémia is fel fog sorakozni emellé a két csapat mellé. A másik dolog, ami egyébként furcsaság számomra, hogy Magyarországon minden szerződés titkos, mindenkinek a fizetése titkos, az átigazolási összegek titkosak, míg mondjuk nyugaton egyébként teljes transzparencia van. Megtáfolnám, nyugaton sincsen teljes transzparencia, sőt, nagyjából hasonló a helyzet külföldön, mint nálunk. Tehát ahogy Magyarországon titkosak az átigazolási díjak, titkosak a fizetések, ugyanez van külföldön is. A különbség az az, hogy a sajtó külföldön sokkal hatékonyabban működik. Tehát amíg mondjuk egy magyar újságíró felhív egy magyar ügyvezetőt, hogy mennyi XY-nak a fizetése, vagy mennyiért igazolták le azt a játékost, az ügyvezető erre azt mondja, hogy hát ezt nem mondhatom el, mert titok, akkor ezt megírja a magyar újságíró, és itt vége a történetnek. Külföldön addig nyomoznak, addig kutatnak az újságírók, amíg egy összeget valahogy le nem tudnak írni, és ezek az összegek általában nagyon közel vannak a valós összegekhez, vagy úgy, hogy olyan informátoraik vannak, akik ezeket az összegeket megszerzik, hogy olyan jól tudnak becsülni más értékek alapján. Nagyon érdemes azt megnézni, hogy amikor leírja egy magyar újság vagy sajtótermék azt, hogy egy-egy szerződés mennyibe került, tehát hogy mennyit kap egy játékos, mennyit fizettek érte, akkor azért mindig ott van, hogy milyen sajtóinformáció alapján írták ezt meg. Az adott futballkluboknak a hivatalos honlapján nem fogjuk találni ezt az információt, mert ugyanolyan arányban titkosítják ezeket az információkat a klubok, tehát hivatalosan nem ismerik el, de természetesen, ahogy mondtam, ezek a sajtóinformációk nagyon közel állnak a valóságoshoz. Nyilván vannak kivételek, tehát mondjuk például Neymarnak a 222 millió eurós kivásárlási ára és annak megfizetése, az valóban egy hivatalos információ, ezt a Barcelona elismerte, de mondom, ez inkább a kivétel,
mint az általános szokás külföldön is. Ugye az a nagy különbség, hogy külföldön olyan mértékű érdeklődés van a labdarúgás után, hogy a sajtónak megéri ilyen nagyon komoly munkát belefektetnie abba, hogy ezeket az összegeket kiderítse, mert az embereket ez érdekli. Magyarországon ilyen nincs. Tehát ott, ahol 50 ezer ember megy ki egy mérkőzésre, ott nyilván mindent meg kell tennie a sajtónak is, hogy minden információt megszerezzen. Ott, ahol 50 ezer ember ugye több fordulón keresztül megy csak ki az összes bajnoki mérkőzésre, ott azért ez jóval kisebb nyomást jelent a sajtóra. A magyar futball, én azt gondolom, hogy két út közül választhat, és nem vagyok benne biztos, hogy már eldöntötte, hogy melyik utat választja. Az egyik út az az, hogy a kettő, esetleg három csapatba koncentrálja a legjobb magyar játékosokat, és megerősíti ezeket a csapatokat külföldi, jó, valóban minőségi idegen légiósokkal. Vagy minél előbb megpróbálja értékesíteni a tehetségeit külföldre, és ezáltal bevételt szerezni a csapatnak, a klubnak. Egyrészt melyik út az, amit láthatunk Magyarországon, és melyik lenne a kifizetődőbb? Mind a kettő működik. Tehát azért azt kell látni, hogy a klubok különböző stratégiával működnek. Nincs olyan, hogy egy piacon, például mondjuk a magyar piacon minden klub ugyanolyan stratégiával működjön. Tehát az a stratégia, amikor ugye a játékosainak megpróbálom értékesíteni, és erre építem fel az egész klub működését, ezt transfer stratégiának nevezzük. Ugye azokon a piacokon, amik egyfajta perifériát jelentenek az európai futballban, egy nagyon jó működő stratégia tud lenni. Skandináv országokban, volt szocialista országokban, tehát Magyarországon is azért sok ilyen futballt látunk, ugye az MTK-t szoktuk mondani egy mintapéldának erre. Ugyanakkor nyilván egy ilyen piacon, mint a magyar piac, itt is lehetnek olyan csapatok, akik viszont inkább abba fektetnek be, hogy játékosokat vásároljanak, és arra törekedjenek, hogy minél inkább bevételeket tudjanak elérni a teljesítményükből, természetesen elsősorban külföldi bevételeket, hiszen a magyar piacból nem tudnak ehhez elegendő bevételt szerezni, de nemzetközi szerepléssel elérhetőek ilyen bevételek. Ezt látjuk mondjuk a videóton esetében is. Tehát nyilván ezek eltérő stratégiák, ez utóbbi egyébként sikerkör stratégiának szoktuk nevezni, tehát egyfajta sikerkört épít fel azzal a csapat, hogy befektet a játékosokba, ezáltal eredményes lesz a futballpályán, ezáltal bevételei lesznek, és azt újra befektetni a játékosokba, és így tovább. Tehát ezek olyan eltérő klub stratégiák, amelyek nyilván bizonyos csapatoknál az egyik, bizonyos csapatoknál a másik működik, és egy adott piacon mindig lehetnek olyan csapatok, akik eltérő stratégiával működnek. Itt valóban azon egy kérdés, mert én is ugye klub szempontból néztem meg, de hogy egy egész piac, tehát ugye általában a magyar futball szempontjából van olyan központi akarat, amely meg akarja határozni, hogy hány csapat legyen adott stratégiával működő keretben, és egyáltalán hogyan épüljön fel a piac. Tehát ha mondjuk tényleg van-e olyan központi akarat, amelyik azt mondja, hogy legyen 2-3 olyan klub, amelyet kiemelek, és amelyet anyagileg is támogatok azért, hogy sikerkör stratégiával tudjon működni, tehát tudjon olyan játékosokat igazolni, hogy a nemzetközi porondon is sikeres legyen. A többieknek meg valahol az a dolga, hogy kiszolgálják és alájátszanak ezeknek a csapatoknak. Ugye megnézzük mondjuk a skót bajnokságot, az egy tipikusan ilyen bajnokság, van két komolyabb csapata, ugye a Celtic és a Rangers, ugye az utóbbi nemrég tért vissza az élmezőnybe, tehát ezek a nemzetközi porondon is azért ott szoktak lenni, a többiek viszont mélyen alattuk vannak, és hát nem is játszanak különösebben magas színvonalú futballt. De valami hasonlót figyelhetünk meg ugye Hollandiában, Portugáliában, vagy akár Törökországban is, de mindegyik egyfajta oligopol piac, tehát hogy van néhány csapat, amelyik odaérhet a bajnokság végén az aranyéremhez, a többieknek erre nem nagyon van esélyük. Általában ezek a piaci helyzetek természetes úton szoktak kialakulni külföldi beavatkozás nélkül. Ugye mivel a magyar labdarúgás bevételei elsősorban állami bevételek, így valóban jogosan merül fel az a kérdés, hogy itt spontán alakul-e az, hogy mely klub tud több bevételt szerezni, és melyik kevesebbet, vagy van-e ilyen
központi akarat, amely ilyen módon próbálja meg felépíteni ezeket a csapatokat. Akármelyik is a helyes válasz a kérdésre, nyilván ezt erre az egészen pontos választ nem én tudom, legfeljebb csak egy sejtésem lehet, de akármelyik is a helyes válasz, azt látjuk, hogy van két olyan magyar csapat jelen pillanatban, a Ferencváros és a Videóton, és ahogy ez elhangzott, ugye egyre inkább közelít hozzájuk a Puskás Akadémia, de igazából a Ferencváros és a Videóton az, amelyik gazdasági szempontból jelenleg egyértelműen kiemelkedik a magyar bajnokságból, és ennek megfelelően a játékos állománya is ennek a két csapatnak a legjobb, és hát nyilván tőlük várható az, hogy a nemzetközi porondon komoly eredményt érjenek el. Az utolsó kérdésem a mai estére az szintén a magyar futballra vonatkozik. Ha az ember felnyújtja a hüvelykújját, akkor azt jelenti, hogy hogy jó irányba tartunk, ha lefelé mutatja, akkor azt jelenti, hogy rossz irányba tart, mármint a magyar futball. Nyilván lehet oldalra is irányozni ezt a hüvelykújat. Hol állna meg Szabados Gábor szerint ez a hüvelykúj, milyen irányba tart a magyar futball? Megmondom ezt, hogy soha nem szerettem az ilyen fekete-fehér vélemény nyilvánításokat, mert a valós élet az mindig sokkal összetettebb ennél. Én azt gondolom, hogy ha csak azt nézem, hogy a magyar futballban milyen fejlesztések történtek, milyen befektetések, hogyan próbáljuk meg jobbá tenni a magyar futballt, akkor egyértelműen jó irányba tartunk. Tehát az, hogy az utánpótlás nevelés az akadémiákon keresztül, illetve az infrastruktúra fejlesztés az alappillérei ennek a fejlesztésnek, azzal maximálisan egyetértek. Ha viszont azt nézik, hogy milyen forrásokból származnak ezek a bevételek, hogy a piaci bevételek jelentősen háttérbe szorulnak, és igazából arra sem látni nagyon nagy törekvést, hogy ezt módosítsák a csapatok, tehát hogy ők törekednének a piaci bevételekre, ez viszont mindenféleképpen egy negatívum. Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen vannak pozitív és vannak negatív oldalai a magyar futball fejlődésének. Nyilván ami jó, azt folytatni kell, amivel szemben kritikákat fogalmazunk meg, azon meg érdemes javítani. Szabados Gábor, köszönjük szépen, hogy megosztottad velünk a gondolataidat. Én is köszönöm. Ennyi fért a ma esti gólterápiába. Jövő héten találkozunk ugyanitt, ugyanebben az időpontban. További szép estét mindenkinek, én Bíró Dávid voltam. Sziasztok! Nyomj egy lájkot, és iratkozz fel!